KitKat 666. Kreatívba építettem egy kisebb város, most bemutatom nektek. Ez lenne az én kis házam. Sütő, kis kaktuszok, konyharész, az elengedhetetlen kandalló. Lemegyünk, mert sötét van, és most nem kapcsoltam ki a mobokat, nem szeretnék velük találkozni. Na, alszunk egy kicsit. Na, reggel van. Vegyünk be egy kis ópialmát, elrákcsálunk. És megmutatom nektek a várost. Na. Megyünk erre. Itt csináltam egy kis kertet. Direkt a creeper ellen, nehogy nekem itten berobbantson. Van mindenféle, jó? Így. Van egy kis kutam. Csináltam egy kis utat is. Mindenféle löttyök. És megérkeztünk a kovácshoz. Itt nyugodtan lehet kovácsolni. Most jelenleg üres, nem csináltam még semmit. Jó, becsukjuk az ajtót. Itt mögötte található a könyvtár. Lehet olvasgatni. Fogok majd spannolni vigyöröket, mert így unalmas, hogy senki sincs itt. Lámpák, utak, virágos kert. Így. Na most ez a kávézó. Megszomj, aztán gyere, jár egy kávét. Üdítőt, szendvicset. Kis nád. Na, az a szép kis medence, lehet pancsikálni. Rózsák. Hát ez én házam. Jó, na most akkor jövünk ide. Szia, Paci! Itt csináltam egy kis házikót lendőlakóknak. Így. Becsukjuk. Még egy kis házikó. Egyszerű, mégis kényelmes. Szia, Paci! Jó. Hoppá, kaktusz. Csináltam egy ilyet, kis kaktuszost. Na. Becsukjuk. Ne menjen az állatka. Szia, Paci! Mennyi Paci lesz pannolt itt most? Ancient ház. Itt látjátok, van benne lápis, nyugodtan lehet. Milyen a sok ló. Felteheted, akkor sok csontvázló is le fogsz pannolni. Na, egy kis. Jaj, ne, creeper! Elkem, ne robbantsál! Itt lehet medence mellett kérni egyéb finomságokat. Kis stand. A creeper, hogy miért van ott? Na, azt megkerüljük. Nem szeretném most robbantana. Egy elbújt. Na, egy kis park. Kis vízeséssel. Látványos. Szép út. Na, így csináltam ilyet is egyet. Ez egy kis vegyes házikó. Így is tágas, kényelmes. Jó. És végül, amúgy ez itt a potifőző. Benézünk. Megmutatom, megpróbálom meg, csak nem fog robbantani a kis gonosz. Sikerült!
kis szőnyszülött. Itt a bájital készítő. Na hát ez nagyon szép csili-vili. Rengeteg bájital, víz, minden itt is, palack, minden, ami kell hozzá. Becsukjuk az ajtót. Úgyhogy ez az én kis városom. Itt csináltam egy bányát, vagyis hát a bányára építettem egy ilyen kísértett kastély jellegűt. Megmutatom nektek, hogy ide bezártam egy zombit. Lemegyünk. Ide. Már hallatszik is a hangjuk. Ide bezártam. Szia! Jó, visszamegyünk. Csúnya vagy. Na. Mi? Kiütöttem véletlenül? Nem, akkor ezt itt kiütünk egyet. Nem tudunk kimenni. Jó. És megmutatom nektek akkor mi van a bányába. Bánya. Jézus Isten! Beleestem a pókálóba, bocsánat! Itt most mi ez a sok minden? Most vegyünk be egy jó pialmát? Na hát most ide akkor nem megyünk be, ezt becsukjuk. Itt rengeteg creeper, zombi, minden van. Hát úgy gondoltam, hogy ott fogok bányászni. Csak mi nem döntöttem el, hogy kezdek ezen a világon játszani. Mert így elég muncsi, hogy senki nem lakik itt. Nem tudom nektek, hogy tetszik. Menjünk vissza a házikóba, szépen a miénkbe. Ez lenne, kívülről így néz ki. Jó sok zombi bement. Hát persze, mert ott sötét van, pedig tettem be fáklyákat. Úgyhogy kívülről is azért így néz ki, elég nagy, hogy ráépítettem végül is. Így megmutatom. Mennyi lovacska. Hát távlatból így néz ki a kis városom. Visszamegyünk is, mindjárt este lesz, nem szeretném, hogy robbantana a creeper. Na, itt jó meleg van. Ha tetszett nektek és szeretnétek, hogy ezen a világon játsszak, tegyek föl videót, kérlek, akkor írjátok meg nekem kommentbe. Hogyha gondoljátok, iratkozzatok föl, lájkoljátok. Köszönöm szépen. Sziasztok!